Sziasztok, Dynamo vagyok, és egy Call of Duty 2 zombi videót mutatok be nektek. Igen, itt Kill Hunter a nevem, mert Kill Hunter barátom mondta, hogy ezzel játszak, és akkor ez így jó lesz. Hát, rögtön is kezdünk. Nagyon jó. Rögtön pörgetünk. De gyorsan. Hoppá, nagyon jó fegyvert. Na, kezdődhet. Itt ilyen zombik jönnek. Ez a Black Ops-ból minden fegyver itt van, azt úgy kell képzelni. Kopunk szépen egy gránátot. Na, oh. Igen, sok gyerek játszik itt, gyerek, emberek, akiket ismerek. Tehát így szép megnyomásával beszélhetünk emberekkel. Csőztök, most épp ugye beszéltem, és ebben a videóban azt akarom megmutatni, hogy milyen, hát hogyan lehet vele játszani. Le kell tölteni az X-Fire programot, az nem nagy cucc. Ugye a Call of Duty 2 az alap, hogy kell hozzá. És más nem tudok elmondani, jaj de jó. Jaj. Ugye le kell tölteni, és ahogy belépünk az X-Fire-be, úgy ugye kiadja, hogy Call of Duty Multiplayer. Gyorsan keresünk 4-5 szervert, amennyit ugye megad, mert vannak külön dolgok, hogy mennyit enged az X-Fire. Tudom, hogy bár, és felmenjünk rá, majd regisztrálunk, az nem nagy dolog. Jaj, de rossz fegyveremet cseréltem le, na, és játszhatunk is. Nagyon jó játszani az. Ugye most kezdtem, 11 zombit töltöm. Ez a fegyvere itt még sose voltam, de látszik, hogy nem ér semmit. Ez többet ér. Itt is vannak ugyanúgy, mint egy rendes szerveren. Mi az? Na, adminok. Hát mindegyiknek úgy kezdődik a neve, hogy mi az ez a négyzetes, amit az Alt F-fel lehet csinálni, ezt most nem tudom úgy a nevét. Bőrnyakúak, igen, ez botzom szerver, ez ugye, ha tudjátok, így lehet, jaj, gyógyítani, de mindjárt fognak, és hát ennyi. Ugye játszunk tovább, jaj de jó. Itt ugye körönként van, minél ugye több körig játszunk, hát így ahogy itt a rekord 8 kör, 1898 zombi és 34 perc, 35 másodperc. Hát ez még nagyon kevés, mert valaki egy kicsi pályán 2 órán alatt vitte el. Hát nem tudom, hogy egyedül vagy többen. Mi az? 18-as, 20-as szintű. Na az rossz zombi, rossz. Oda lövünk. És itt ugyanúgy, mint a Black Ops 2-ben, vagy az 1-ben, van lézer, van wunder, hát wundi úgy értve. Most éppen élesztek egy ember.
tette le, és ezért kapok, vagy gyógyítok, most már nem. És már csak 31 zombi van hátra, 28. Jaj Istenem, jaj. No nem baj, mindjárt, ha minden igaz. Na ez a lézer, ez az a típusú fegyver, ami gyengébb a Wundinál, az a Wunderwaffennél, de nagyon erős. Hát erős, meg erős. Most itt is ennél is lézer van. Ez az F2000-es Shotty, ugye, ezért ez a nekem volt. De most már nem tudom bemutatni, mert hát elég sokat mondanék róla, de most nem megy. Ebbe a körbe, ha ez ennek a körnek a végén fognak jönni, ha jól tudom, kutyák, főzombi kutyák, azok nagyon elviselhetetlenek. Az előző videóm ugye Minecraft volt a Reston Mapset, az nagyon rossz. Főleg úgy, ahogy kezdtem, mert nagyon izgultam, hogy Kill Hunter nevet mondok, mert mindig azt szoktam valamikor, mert annyit játszok Kill Hunterrel, nem úgy értem játszok, hanem Minecraft, meg ilyenek. És vagy az egyik videómban azt mondtam, hogy hello, Kill Hunter vagyok, és ezt így el is rontottam így a videót, de csak akkor, ha jaj, maximum és hát mi az? Hát igen, és ez két videómba telt, úgy értve időben is, meg ugyanezt mondtam mindig, hogy sziasztok, Kill Hunter vagyok, és nagyon zavart, és ezért kezdtem úgy a videót, hogy sziasztok, Dynamo vagyok, így, mert hát igen, ez a videó az, wow, jaj, robbanni fog. Jaj, na annak a közelében nem megyünk. Hát meghalok. Hát ennyi lett mára. Sziasztok!